Hirdes vagy keres a használtautó.hu-n. Bence, Ákos. te az NDK autók szakértője vagy. Remélem. Neked mennyire van meg a Trabant 603 koncepció? Hogy ugye állítólag megvették az NSU-tól a Vankel terveket. Igen, volt kimondottan működő Vankel motorja a Trabantnak. És hogy már a 60-as években arra gondoltak, hogy nem fogjuk mi ezt a 601-est 30 évig gyártani, ami ugye eleve gyanús. Egy ilyen keleti akkori berendezkedésből, és hogy ugye a városi legenda csúcspontja, hogy amikor rájöttek, hogy ez nekik nem lesz gazdaságos, akkor eladták fillérekért a nyugatnémeteknek a tervrajzokat, majd 74-ben megjött a Golf. Igen, ezt tudom, ez egy ilyen létező, ha nem is több mint teória, mert maguk a Trabantnál dolgozó mérnökök is pedzegették ezt, hogy igazából a Golfnak erősen köze van az ő prototípusukhoz, amit ők terveztek. Én ezt egy picit annyiból olyan meglepőnek találom, hogy azért ugye ez a Giugiaro design az egy elég jellemző dolog a Golfra, nem? Tehát hogy azt nem csak úgy előrántották egyik hónapról a másikra, igen. De lehet, hogy ez egy műszaki felépítést jelent inkább? Tehát azt kell elképzelni, hogy ennek valami műszakisága származott a keletnémetektől, nem tudom. A kinézete? Nekem az érdekes, az érdekes, hogy a 60-as években azért ez a hatchback karosszéria forma, ez megdöbbentően túl modernnek tűnik ahhoz képest, ami aztán ugye később ugye lett magából a Trabantból is, tehát hogy az sem fejlődött ebbe az irányba túlságosan hamar. Az egyértelmű, hogy maguk, akik a Trabantnál dolgoztak, azok német mérnökök voltak. Tehát akár hogy is vesszük azt, hogy keleti vagy szocialista, azért ezek az emberek, ezek jó képességűek voltak, és ők akartak valami jót felmutatni. És ők, ha bár nagyon rossz, nehéz körülmények között kevés pénzből, kevés nyersanyaggal tudtak dolgozni, de én azt gondolom, hogy ha csak mondjuk magát a végleges 601-est, ami ugye ment 30 évig, megnézed, az is a lehetőségekből kihozott legtöbb autó. Tehát azért az egy elég jó strapabíró volt, tényleg tudta azt, sőt, sokkal többet tudott, mint amit kellett volna neki, és ha megnézed, akkor az is egy nagyon modern konstrukció volt, mert ugye nyilván ez ugye a DKV révén egy fronthajtású autó, egy műanyag karosszériás autó, akkor a kétütemű, nyilván itt a környezetvédelem, akkor egyáltalán semmilyen szerepet nem játszott az autótervezésben, tehát hogy az egy egyszerű... De valami ilyesmi volt, nem? Hogy az NSU-tól átvett Vankel, amit ők reszelgettek, az még az akkori környezetvédelmi normáknak sem felelt volna meg azon a szinten, amilyen költségből ők tudták volna gazdaságosan ezt gyártani. Persze, ez simán. Volt ez. Persze, meg nyilván létezett, mert ugye akkor is ugye az olajválság volt itt igazán szerintem az egyik indikátora annak, hogy takarékos autókat kell gyártani, meg kis fogyasztású autókat kell gyártani. De csak egy visszacsatolást erre, amit mondtál, hogy csinálhatták ezt, hát úgy, hogy ők igazából rengeteg dolgot a saját szakállukra terveztek, úgyhogy a párt nem tudott róla. És ők magát a 601-es Trabantot is úgy tervezték, hogy egyáltalán nem volt nekik ez feladatként kiosztva, csak ők akartak tovább lépni, fejleszteni, és amikor már kész voltak vele, akkor megmutatták. Most nyilván ez is nagyon le van így egyszerűsítve, hogy megmutatták a terveket, és akkor mégiscsak lett belőle szériagyártmány, de hogy igazából nem tudott az NDK még erre is költeni. Ők ugye elképesztően sok pénzt költöttek az embereknek a mindennapjainak a menedzselésére, tehát ugye ott nagyon olcsók voltak a háztartási cikkek, olcsók voltak a gyerekruhák, az ilyen családnak kellő dolgok. A Turmix gép, meg Igen, és ugye ráadásul úgy, hogy konkrétan nekünk a Balatonon van még olyan NDK-s Turmix gépünk, meg NDK tájlak, mindenféle műanyag dolgok, amik tökéletesen a mai napig működnek, és nem öregedtek el, és használhatók, és az a Turmix gép is hibátlanul működik, tehát hogy ezek nem is voltak rossz dolgok, és fillérek, tehát ugye emlékszem, hogy mondta a nagypapám, hogy fillérekbe került. Nem akarták elhinni, hogy ennyire olcsó, tehát hogy még magyarként ott kint úgy meg tudták venni, hogy csodálkoztak rajta, hogy ez létezik, hogy tényleg ennyire kevésbe kerül. És ugye az NDK végső soron ebbe ment csődbe, hogy túl sok pénzt költöttek
arra, hogy az embereknek kvázi egy ilyen jóléti államot hoztak létre, hogy mindent finanszíroztak, csak ugye ugyanakkor meg maga az ő pénzük nem ért semmit. Ezért is volt ugye a Genex katalógus, amiben benne volt, hogy mennyibe kerül egy nyugati autó, hogyha neked azt mondjuk egy nyugati rokonod megveszi, de a Genex katalógust az tilos volt az NDK-ba bevinni. Mert hogy akkor kiderült volna, hogy mennyit ér az ő pénzük valójában. Tehát, hogy ez egy ilyen nagyon, nagyon összetett dolog, és én valami ilyesmit tudok ennél a Vankál motoros sztorinál is elképzelni, hogy ők maguk egyébként nagyon szerettek volna fejleszteni, meg tovább lépni, és aztán azért nem lett végül soha semmi ezekből, mert túl drága lett volna átszerszámozni a gyárat, meg nyilván a tesztelések, meg az, hogy azért az egy gyártásra kész konstrukció legyen, és ugyanez lett kvázi a veszte a négyütemű Warburgnak is, mert a Warburghoz is volt olyan négyütemű motor készen, ami belefért az orrába, a 3 hengeres kétütemű helyére, de azt félretették, és inkább megvették a licenszet, mert a párt azt gondolta, hogy ha megveszik a Volkswagen motort, azt nagyobb eséllyel tudják majd nyugaton értékesíteni, mert hogy jobban hangzik, hogy Volkswagen. És azért, hogy a Volkswagen motorja beleférjen a Warburg elejébe, ahhoz az egész autót át kellett tervezni, és a végén sokkal többe került, mint hogyha egy saját motort fejlesztettek volna. Nem ez lesz a mai témánk, ez csak onnan jutott eszembe, hogy az Égéstér 603. Adását üljük meg itt most. Balogh Bence a stúdióban, akit az előbb hallottatok. Sziasztok! Rajta kívül itt van még Sturc Berci kollégánk, illetve én Szentkúti Ákos vagyok. Alapvetően tesztautókról, meg tesztautós élményekről fogunk ma beszélni, mert volt nálunk BYD Tang, meg te voltál a Citroen C3 bemutatóján, bizony, illetve a Mustang GT-vel autóztál nemrég. Én pedig nemrég szálltam át az Audi A6 e-tron 55 TFSI, egyébként már nem e-tron, hanem csak E, mert plug-in hibridből a Kia Picantóba. Az új... Na, ez egy jó csere volt. Ez egy minőségi csere volt. Hát egyébként... Nem egyértelmű, hogy melyik a jobb. Figyelj, annyira király ez a Picanto, hogy... Jó, ezt majd azért specifikálom, mert azért nem teljesen így van. Mielőtt alaposabban belemegyünk, szolgálati közlemény. Egyrészt mindig elrontjuk, hogy későn szólunk arról, hogy akárhol is nézel vagy hallgatsz minket most, létszi, iratkozz fel, akár a podcast platformon, akár a videó megosztón, bárhol is nézel minket, kérlek, iratkozz föl. Annál is inkább, mert már most bereklámoznám, hogy mi lesz a következő adásunkban. Egy új sztárigazolást, egy új kollégát fogunk hozni. Nem mondok még nevet, de azért annyit elmondok, hogy Bence örül, mert az új kolléga is szereti a Bajor márkát, bizony, és sok autót tankolt már tele. Ennél többet nem szeretnék most közölni, de hogyha valakinek van tippje, akkor azt a kommentek között meg is tudja írni. Na, melyik autóval kezdjünk, srácok? Én azt gondolom, hogy kezdjünk a Mustanggal, mert a Mustang az mégiscsak egy olyan kocsi, amire azért nagyon vártunk. Tehát a tesztautós naptárban nagyon nézegettük már, hogy mikor jön az a Mustang GT. Ugye beszéltünk nemrég a Mustangról, amikor én az Dark Horse úton voltam, meg Berci is volt Dark Horse-hozni, de valószínűleg azért a GT lesz az a modell, amit az emberek ténylegesen meg fognak majd venni, mert valószínűleg jóval olcsóbb, meg egy jóval inkább a mindennapi közlekedésre alkalmas autó, ráadásul automata váltóval kaptuk, ami lehet, hogy nem annyira szexi, de mégiscsak praktikus. Milyen élményeid voltak vele? Az az érdekes, pont én is, amikor a visszaadás előtt milyen telefonos jegyzetet csináltam róla gyakorlatilag, hogy azokat a kis apróságokat se felejtsem el, amik így az autóban ülve megfogalmazódnak bennem. Ott is valami ilyesmit mondtam fel, hogy ez az a változat, amelyik így pont beletalál a közepébe, hogy ez már ugye a V8-as, amire mindenki vágyik, pláne Európában, aki ilyen amerikai autót, meg pláne Mustangot akar. Mert... Várjál csak, tehát a GT-ből már nem lesz ugyanúgy EcoBoost. Igen, Európában tudom. már csak 5 liter V8. Persze, csak arra gondolok, hogy mikor volt, akkor sem nagyon kellett senkinek, mert itt Európában ez egyértelműen egy már eredendően hobbiautó kategóriába kerülő típus, tehát ilyet azért vesz valaki, mert szeretné, hogy legyen neki egy ilyen Mustangja, és én azt gondolom, hogy a tulajdonosok többsége erre úgy nagyon vigyáz, és ezt úgy tartja, hogy ez az ő szemefénye, és ezzel ő nem járni akar.
egyébként, ha bár lehetne, de azért én őszintén szóval senkinek nem javasolnám, ezt senkit nem terelgetnék e felé, hogy ez egy ilyen egyetlen napi autója legyen. De minden esetre ez a GT az automata váltóval, ez nyilván az a csomag, ami a legszélesebb érdeklődésre számot tart. A Dark Horse azért ahhoz már nagyon egy kihegyezett autóra kell vágyni. Biztos, hogy az még jobb befektetés, mert valószínűleg értékállóbb ennél is. Ebből biztos, hogy jóval több lesz, mint Dark Horse-ból. De szerintem ez egy jó csomag. Márpedig azért, mert most már a váltó sem annyira buta, mint amilyen még az előzőben volt. Én emlékszem, hogy az ilyen nagyon-nagyon kiábrándítóan rossz volt. Az a váltó, ami az előző generációban volt, pedig maga az előző Mustang, az szerintem az egyféle csúcspontja volt ennek az egész szériának, mert ott mind a formatervben, mind a tudásban, a technikai tudásban, a vezethetőségben, az egész feelingben, a beltérminőségben. Az volt az első olyan Mustang generáció, ami egy rendes, jó sportautó. Amire azt lehetett mondani, hogy ez egy ilyen európai szemmel is jó. Nem egy ilyen ponycar, meg muscle car, meg mondtak rá mindent. Igen. Ez rendesen egy jó sportautó volt, és ezért egyébként Amerikában tudtommal megy a 2.3 EcoBoost is, mert ott nem feltétlenül csatolják hozzá annyira azt a V8-at, nyilván hozzá tartozik. Mert ez egy sokkal olcsóbb, még a nálunk nagyon is. olcsó, és hogy elmész vele egy Serpentinre, vagy bárhova, és rohadt jó lesz vele menni, és nagyon jó vezetni, és az is 300 lóerő. És nyilván ott bérautó, meg ilyen státuszt is betölthet egy ilyen EcoBoost Mustang. Na és a lényeg, hogy tulajdonképpen ennél a generációnál én nem érzem azt a hatalmas előrelépést, ami főleg annak köszönhető, hogy már egyébként is egy nagyon jó alap volt az előző, tehát itt már csak ilyen apróságok, finomítások, meg kisebb fejlesztések vannak. Az egyik ilyen nagy az, hogy a váltó is egészen jó benne. Van egy ilyen kis komótosság benne az egész hajtásláncban, tehát hogyha ezt így lepadlózod, azért akkor egy kicsit úgy várni kell, mire így elszabadul a pokol, de az elszabadul. Tehát tényleg, hogyha egy picit ilyen hajnali harmat van az úton, akkor még egy derékszögi utcába befordulást is lehet driftelve megoldani, meg tényleg ugye Berci hozta el és mondta, hogy figyeljek, mert hogy ez mindenhol akar keresztbe menni, és tényleg így van, hogyha egy egész picit akarod hallani a motornak a hangját, és egy picit jobban odalépsz, akkor abból keresztbe menés lesz. De tök szépen megfogja amúgy az elektronika. Ezért is meglepő, amit mondasz, hogy tehát ezt így nem feltétlenül ajánlod a mindennapokba, amit valahol értek afelől, hogy ez egy Mustang, de én pont azt vettem észre, hogy ez az autó, ez egy tök jó kompromisszum. Tök jó, tehát alkalmas rá, kényelmes, a futóműven nem veri le a vessédet, hanem még a magyar utakon is szerintem tök jó potens. Igen, és hogy előbb beszélgettük, hogy ezzel lehet tök jó fogyasztásokat elérni ahhoz képest, hogy egy 400 lóerős V8-ason Igen, mert ugye pont ebből akartam kihozni, hogy én azzal a 16,9 literrel, amit ugye a teszt végére sikerült összehozni, én azzal nem járnék napi szinten. De milyen üzemben? Ez egy vegyes üzem. Tehát ebben benne van az autópályán 7-8 litert fogyasztás, benne van az országúton ilyen 90 picivel több elmenés, úgyhogy azért úgy. Tényleg úgy meglegyen az élmény, benne van az, hogy mondjuk egy üres parkolóban gyorsulást próbáltam vele, tehát hogy én szerintem ezt lehet mondani egy vegyes fogyasztásnak, és sajnos hiába valami 12-t mond a VLTP, de az nagyon szerint a sablonmérés szerint van. Tehát abba akkor biztos, hogy nincs benne az, hogy te ezt egy kicsit élvezni is akarod, márpedig szerintem egy Mustangot élvezni is akarsz, ezt hülyeség is úgy használni, hogy mint egy Priust, hogy figyeled, hogy mennyit fogyasztasz, mert ennek nagyon-nagyon-nagyon nem ez a lényege. Itt ennek az a lényege, hogy én, ahogy ebbe beleültem, egyből az volt az érzésem, hogy megérkeztem egy ilyen safe space-be, ahol velem most mindenféle marha jó dolog fog történni. Tehát már eleve benne lenni is nagyon jó az ülésed, az igazi terpeszkedős, puha amerikai bőrülés, de azért van egy tartása. Ez a nagyon klasszikus olyan tekintetben ilyen sportkupés feeling, hogy ahogy te is mondtad, hogy az a baromi hosszú motorháztető előtted, beindítod a motort, egyből zeng az egész kipufogó rendszer, minden, és azt érzed, hogy na megérkeztünk. Tehát aki tényleg az autózást szereti, akinek ez a mániája, az biztos, hogy tényleg ilyen füligérő szájjal fogja ezt az autót, nem csak, hogy a következő héten, meg az utána következő héten, hanem éveken át használni. Tehát ezt szerintem nem lehet megunni, és az sem, hogy az egész egy ilyen, valahol megvan benne ez a vadló hangulat, hogy azt érzed a hajtásláncon, hogy ez egy ilyen erőtől duzzadó, ilyen izgága valami, tehát így érzed folyamatosan a feneked alatt, hogy azért így a hátsó tengelyen ott nagyon sok nyomaték összpontosul, és hogy azért itt nem lehet hülyéskedni. Szóval ez tényleg vezetni kell, van az egésznek egy ilyen nagyon kellemes súlyozása, tehát a kormánynak is van egy olyan
erőszükséglete, ami nem ez az elektronikus szervó bután nehezítve, ami nagyon sok ilyen tömegautónál mondjuk egy ilyen sportállásban előjön, mert szerintem az a legnagyobb hülyeség, hogy ha már érzéketlen, akkor már legyen legalább könnyű tekerni, de ez itt a Mustangnál megvan egy ilyen jó érzeted, hogy azt érzed, hogy itt egy nehéz, nagy, masszív, de rohadt erős autót irányítasz, és ugye ehhez kell is ez. Tehát ez nem egy ilyen egyújas szervó, azt szerintem hülyén is venné ki magát. Úgyhogy tényleg ebben még így a bevásárlóközpontba elgurulni esőben is egy tök jó feeling. Tehát, hogy egy olyan pluszat hozzá, ami és akkor mennyibe kerül mindez? Merci? Hát, én még nem néztem az árlistát, de te nemrég forgattál. Én nemrég forgattam, arra emlékszem, hogy 28-8 a Dark Horse. Viszont ugye a Dark Horse az a hegyesebb, és ezt most nem csak úgy kell értelmezni, hogy még erősebbre van fújva, hanem komolyabban megcsapágyazott főtengely, mit tudom én, a komolyabb futómű, alapáron Magna Ride, mit tudom én, tehát az tényleg egy sokkal komolyabb holmi versenypályára számva, az 28-8, és nekem most úgy rémlik, hogy 24 a GT. És az ilyen mai viszonylatban szerintem ez kb. Ugyanaz a ilyen 16 millió körüli, mint ami egy ilyen 7 éve volt a. Igen, és ez soknak hangzik, de igazából ilyen autót más nem ad, hasonlót pedig sokkal drágábban. Igen, jól emlékszem, az M4-es BMW, ami igazából beszélgető itt az egyetlen releváns konkurens. Hát vagy még mondjuk lehetne a 8-as, mert abban van V8-as motor. Jó, de mondjuk, hogy a V8 miatt az egy következő lépcső, nem? Tehát, hogyha valaki V8-as kupét szeretne, hát az ilyen, az a 30-40 milliós kategória. Inkább a 40, mert ahogy pont azt akarom, hogy az M4 az 30 alatt indul valami 29-ről, és szerintem az alap M4-nél a GT, és most lehet, hogy meg fognak kövezni, az egy sokkal jobb sporteszköz. Egy nagyon más világ, én úgy fogalmaznék. Más világ egyébként, igen. Az M4 az mindenféleképpen... Az egy prémium, a holmi, ezt el kell ismerni. Valaki neked említette, hogy lehet azt a technikai magasságot. Igen, mert ez egy nagyon kifinomult, precíz valami, ez pedig egy ilyen amerikaias, ilyen, ez a mindent bele, ez dupla whopper, nagy kólával. Ez csak egy Ford, miközben egyébként a Ford az autógyártó jelenleg, akinek a legnagyobb töke van szerintem. Igen, ők mernek olyan autókat csinálni, amire lehet rajongani, ott a Bronco, ott a Raptor. Az Explorer is akár. Az Explorer is egy tök érdekes, ott van ugye most megpróbálták ezt a Caprit feltámasztani, most nyilván ebben a mai SUV-s világban ez már nehéz volt, de maga a szándék az ott van, és ugye pont amire most a Mustangot cseréltem, ez a Focus ST, ami szintén majdhogy nem olyan, hogy már a Focusnak is az utolsó évei vannak, de még azért mindig van a kínálatban egy ilyen betonkemény rugózású, morgós kipufogós, erős sportmodell, ami tényleg tudja azt a sportülést, szinte ilyen versenyülést. A Pumának is az ST változata is rohadt jó. Igen, tehát hogy ezért szerintem nem mondjuk, hogy csak egy Ford. Nem. Azt el kell ismerni, hogy a BMW prémiumabb. Prémiumabb, és nyilván egy ilyen sokkal élesebb valami. És maradva a Mustangnál, nekem pont a beltere nem tetszett. Neked nem tetszett, én viszont azt gondolom, hogy majd én is mindjárt mondom, hogy mi nem tetszett benne, de amit neked nem tetszett, hogy beletették ezt a dupla hajlított digitális kijelzőt. Igen. Ezzel az a helyzet, hogy én úgy vagyok vele, hogy szerintem ők nem akarták minden áron retro irányba ezt az autót elvinni. Így is elég szerintem, hogy a formaterve az a nagyon klasszikus Mustangokból táplálkozik, mert most egy olyan generációnak a hátsó lámpáját idézték meg, amelyiknél van egy ilyen kis törés benne, hogy így visszafelé hajlik. És tehát így is egyébként egy retro dizájnról beszélünk, de ők szerintem azért szerették volna, hogyha megvan ennek a Mustangnak egy ilyen aktuális arculata is, és hogy ők azt akarták mutatni, hogy ez nincs ez az autó lemaradva, tehát nehogy azt hidd, hogy itt te valami régi vackot kapsz, hanem ez tartja a lépést, ebben benne van a nagy kijelző, és hogyha abban már így benne ülsz és használod, ugyanúgy vagyok a BMW-kkel is, hogy abban is egyébként kinézetre egy ilyen nagyon buta dolog szerintem ez a odavágott, hajlított képernyő, ahelyett, hogy szépen kidolgozott belseje lenne, de ha meg használod, akkor meg végül is rájössz, hogy amúgy ez egy tök jó dolog, és egy tök életképes dolog, és teljesen a kezed alá dolgozik. Nekem pont ez a bajom vele, hogy ez a túl sok dolog digitális, nekem nem azzal van bajom, hogy nagy kijelző. Hogy neked nincs szükséged erre ebben az autóban. Nem az, hogy nincs szükségem, hanem a klímapanel, a legfontosabb gomb, jó, van egy gombsor most igen, is, de pár az pont nem a klímáé. Igen, tehát igen. Ezeket, ha visszatennék, mert az előző Mustangban nekem nagyon tetszett a klímaszabályzatod, azokkal a félkör alakú gombokkal, meg a repülőgép kapcsolók alatt, azok rohadt jó, és nem mondom, hogy csinálják ugyanazt, mert persze fejlődni kell, megértem, és most ez a divat irányzat éppen,
hogy ez az egybehúzott meg most ebben tábla. A Focusban is ugyanez a teljes belső igen, logika, tehát minden gomb ugyanott igen, van, csak minden ugyanazt amire csinálja. nagyon sok kutatás most ugye derül ki, meg jönnek rá a gyártók sorba, hogy hát azért csak kéne fizikai kezelőfelületeket tenni egy beltérben, csak nem jó, hogyha mindent digitalizálunk, és most egy picit előre csatolok, hogy majd ez a BYD is, hogy mindent ott kellett kitúrni a kijelzőn, és rám szól az autó, hogy az utat nézem, de hogy nézem az utat, hogyha nem tudom megcsinálni, amit akarok, hogy nem tudok meleget, levegőt csinálni magamnak. Sőt, tulajdonképpen... Vagy bekapcsolni egy ülésfűtést. Tulajdonképpen menjünk is akkor tovább, mert még csak egyet, Mustangról már... A Mustangnál, ami nekem nem tetszik, hogy amit elrontottak benne, hogy ezt a kettős szimmetrikus tagolást, ami ugye szintén egy retro elem, tehát ezekben a 60-as évekbeli Mustangokban megvolt, nem a műszerfalnak. Ja, igen. Az hogy megvan ez az árnyékoló rész az utas előtt is, amit még az elektromos Mustangban is megpróbáltak megcsinálni, az itt most már teljesen hiányzik. És ez valószínűleg amiatt van, hogy belekerült az íves kijelző, tehát azt egy kicsit fájlalom, de amúgy én elégedett voltam vele, hát a minősége is szerintem egy teljesen korrekt. BYD. Csak azért mennék tovább, mert a Mustangról már volt a Bercinek videója, igen. Nézzétek volt meg, nekem videó, megírtuk, úgyhogy a tesztautó kapcsán talán a legfontosabb kérdés tényleg az volt legalábbis nekem, hogy az automataváltó milyen, illetve hogy mennyibe kerül mindez. Kíváncsian várom a cikket, elolvassuk majd, most pedig BYD-zzünk. Ez a Tang, ezt én gyakorlatilag most láttam képen, ezen kívül egyáltalán nem. Ez most egy nagyon vicces helyzet volt, mert ugye volt kedden a bemutató, Csabi szerdára megírta, majd megkaptam a tesztautót csütörtökön vagy pénteken. Ez most egy ilyen elég gyors nagyon gyorsan lepörgött, igen. De hát igen, tehát ha láttál már BYD-t, akkor láttad a Tangot is. Illetve, hogy egy kicsit nekem az az érzésem, mintha minden most kapható BYD-nak az összessége lenne ez az autó. Igen, ez mindegyikből egy mint kicsi. a szóljanka leves, hogy mindent bele, amit találsz. Várjál, azért ez annyira nem hangzik jól, mert ugye a fogyasztásteszten a BYD Seal U azért nem teljesített túl jól autóságban. Tehát, hogy mind a kezelőfelülete, mind a futóműve, vagy annak mérsékelt megléte, mind a fék, mind pedig a gázreakció az olyan feltűnően, aggasztóan, darabosan lassú volt ahhoz képest, amit a többi bármelyik autó csinált. A formája az olyan semmilyen volt, tehát úgy igazából nem is vettük észre. Igen, egy ilyen középre belőtt. De hogy és akkoriban a BYD, ami hát nem volt régen, egy jelentős lépéssel lemaradva állt a többi autó mögött, legalábbis szubjektív értelemben. És úgy, hogy ez nem tűnik föl rögtön. Nem? Tehát magáról az autóról nem ez az első benyomásod, hogy ez le van maradva bármihez képest is, hanem csak hogyha így a mélyére mész, és elkezded igazán használni és összemérni, akkor derül ez ki, hogy azért még mindig vannak különbségek. És én megkockáztatom, hogy nem is le van maradva, hanem hogy egy totál más piaci igények szerint működő helyen dolgozott eddig a BYD. Igen. És most, hogy belépnek egy számukra kvázi teljesen ismeretlen piacra, ez olyan, mint amikor az amerikaiak jönnek Európába. Igen. És nézzük igen, európai szemmel, hogy úristen, ez a beltér hogy néz ki. Igen, és gondolják, hogy Jézusom, ezek az európaiak, hogy ezeknek semmi nem jó. Milyen finnyások. Igen, és lehet, hogy a BYD-nél is így vannak, hogy ezekkel mit csináljunk, ezek olyan finnyások. De most például ennél a Tangnál a beltér az ilyen nagyon extra volt. Na várjál. Helyezzük el kategóriájában. Tehát ez egy mekkora autó, hány személyes, mi ellen küldik, mennyibe kerül? Figyelj, ez a Bitang, mert hogy ez a legnagyobb BYD Európában, legalábbis a magyar piacon biztosan. Ez hát így számolgattuk, Csabival nézegettük, hogy ez ilyen félút az EQS és az EQE SUV-ok között, tehát rohadék méretben. Nagy, igen. 5 méter. 7 üléses? 7 üléses, mondjuk 5+2-nek, tehát a csomagtartóban lévő ülések azok tényleg ilyen kényelmes, beültem, de a padló hátul magas, tehát a lábad is magasabb. Egyébként okos a beltér, mert a hátsó sorba táncolni lehet, de tényleg, mint egy buszba annyi lábtered van, és a középső üléssor az toligatható. És szerintem, hogyha tudod, hogy mekkora embereket ültetsz be, akkor ki lehet alakítani úgy optimálisan, hogy a hátul ülőneket se kelljen levágni a lábát ahhoz, hogy kényelmesen elférjen. De mondjuk 7 felnőtt emberrel lehet, hogy már azért úgy matekoznék, és gondolkodnék, hogy figyelj, nem jöttök inkább busszal. Vagy az, hogy ti akkor most elviseltétek egymást egy órán keresztül a hátsó sorba, tehát nagy,
tényleg óriási, hatalmas a térkínálat, és így, hogy elektromos, így nyilván a technika sem veszel annyi teret, de maradjunk abban, hogy 5+2, de amúgy ugyanezt el tudom mondani az EQS-ről is. Meg nem tudom, hogy abból van-e 7 üléses, de a GLS Mercinek például a 7 üléses ugyanolyan nyomorúságos a hátsó sor. És ha már kínaiak, a Dongfeng U-Tourhoz képest, ami szintén nálad volt, belső helykínálatban. Szerintem az egy ügyesebb térkihasználású autó volt ennél. Ez közelebb van az egyterűhöz minden tekintetben. Sokkal közelebb. Az is 5 méter. Alacsonyabban van a padló? Igen, az is 5 méter emlékeim szerint. Ugye az nem elektromos, tehát ott ugye nem kell a padlóba semmit elhelyezni. De ha légköbméterileg nem is nagyobb a U-Tour, ügyesebb autó szerintem, és a hátsó sor kényelmesebb. Abszolút. De mondjuk az biztos, hogy egyel még kínaibb ennél. Tehát, hogy még azon még inkább érezni, hogy azt nem is akarták idehozni. Csak hangolás és finomítások, nem? Tehát azért az a BYD láthatóan próbál az európai igényekre reagálni. Mondom ezt úgy, hogy egyébként nekem tetszett a U-Tour beltere. Igen, amúgy meg az nyilván egy értelmes dolog, ugye, hogy egy olyan típust árulunk itt, ami kopik ki lassan mindenkinek a kínálatából. Oké, és akkor árban? Na most ez az érdekes, hogy ez egy 30 milliós, hát nem tudom, hogy mennyire tudom ilyen nagyon, ha óvatosan mondani, hogy luxus autó, szerintem azt a szintet nem éri el, de azt, hogy prémium, azt mondhatjuk rá. És akkor ezt 30 alatt ilyen 20-90-90-99-ért adják, és most van egy ilyen belépő kedvezmény, 25 valamiért el lehet hozni. Ugyanaz a bajom vele, mint a Kia EV9-szel, hogy jött egy gyártó, akit nem tartunk prémium számban, csinált egy prémium autót, ami egyébként jó, értelmezhető prémium autóként. Van-e réteg, de várj, ezt akkor gondoljam úgy, hogy puha rugózása, finoman fut, merev, modern a technológia, csöndes, megvan a teljesítmény. Igen. A futóművel van egy érdekesség, azt mondjad. A futóművel van egy érdekesség, igen, de egyébként ezt most, hogy beszéltük, a U-Tour is, a korábbi BYD-k is, a kínai autókról szerintem el lehet mondani, erősíts meg, ha te is így érzed, hogy tök puha futómű van mindegyiknek. Hát vagy legalábbis nem ez a feszes európai, hanem hát ilyen... nem túl csillapított, az biztos. Nem, az MG4-nél is ezt éreztem, a Siliu-nál, a Tangnál, a U-Tournál, a Dongfeng T5 Evo-nál is, mindegyik ilyen iszonyat lebegős, és én kezdem azt érezni, hogy ez nem tehát hogy ez egy szándékos dolog. Igen, hogy itt nem arról van szó, hogy ők ezt nem jól tudják, hanem így akarják. Így akarják megcsinálni, igen. És egyébként a Tangba, pont most azért puskáznom kell, ez a Disus C nevezetű futómű rendszer van, mert van Disus C, meg D, meg nem akarok belemenni. Az a lényeg, hogy ez egy aktívan változtatható csillapítású futómű. Tehát föl lehet keményíteni a csillapítást, ha berakod sportmódba, ilyen föntről legördő, ezt is menüből kell kitúrni, de megtaláltam, és pont most mentünk a Bencével, mert hogy ő is azért nem szerette ezt az autót, mert hogy tényleg, mint a bulldog töke úgy lebeg menet közben, és benyomod a sportmódot, még mindig nem az a feszesség, amit egy európai autótól elvársz, de sokkal jobb. Tehát, hogy sokkal biztonságosabb. Megrángatod a kormányt, és akkor... Jöttem vele a Tinyei Szerpentin, ami egy borzasztó rossz minőségű út, és ott rendesen megküldtem, átraktam sportba, és nem éreztem azt, igen, hogy a hátulja engem leránt az erdőbe, és így megelőz, hanem akkor úgy tényleg ott volt az úton. Úgyhogy a kínaiak ezt érzik. És ugye nem beszélve arról, hogy a Tang alá lehet rendelni. Nem tudom, hogy itthon is, de ennek a Disus rendszernek van légrugós, meg hidropneumatikus változata is. Na, az érdekes. Ami valószínűleg nagyon érdekes hogy az milyen. Úgyhogy szerintem figyelj, technológiájában abszolút prémium anyaghasználatban, az üléseken tök jó bőr van, a fém hatású felület, alatta cserzett bőr, vagy mi az Isten, alkantara bőr felület, az ajtókon is végig alkantara bőr. Szerintem hozza a prémiumot. És amit előbb elkezdtem mondani az EV9-el, meg ezzel, hogy van-e réteg, aki hajlandó a prémium mellé nem prémium emblémát társítani. Hogy aki azt mondja, hogy én most bemegyek... Ez a Volkswagen Phaeton kérdés. A Phaeton, a Citroen C6, a Renault 25, ugyanezek a rohadt jó prémium minőségű autókat csináltak, meg Safran. Csak a saját piacukon kívül hajlandó vagy nem tudták eladni. Egy nem Mercedes, BMW, Audi, Volvo-ért prémium, vagy hajlandó vagy egy prémium autót venni ezeknek a logók nélkül. Hogy te kifele is azt akarod mutatni, hogy ez egy prémium. De akkor te most azt mondod ezzel,
hogy semmilyen más baj nincsen, tehát nincsen gázpedál lag, tök jó igazából az egész autó, nagyon jól megy, nagyon csöndes. Figyelj, amit a prémium gyártók elkövetnek hibák, azt itt is néha, de szerintem figyelj, jól van összeszerelve, tehát valami hátul, valamit cicerél megigazítottam ide, és abban maradt, tehát ott is csak valami ilyesmi volt. Megy, mint az istennyila, 510 lóerő. Meg azt nem írja az össznyomatékot, de az első-hátsó villanymotoron 350, tehát feltételezzük, hogy 700 Nm. 4.9-et gyorsul, azt hiszem, vagy 4.6-ot, valami ilyesmi, úgy, hogy 2,6 tonna. Tank. Konkrétan. És egyébként ráadásul azt hiszem, ami 2620, és akkor még beleül a sofőr, már 2,7, meg teleülítek 3,2 tonna, és megy, mint az istennyila. És jöttem vele autópályán, 130, valaki beállt elém, 110, akkor tudod, kiment, elrúgtam neki, jaj úristen, mennyivel megyek. Be lehet állítani, hogy mennyinél szóljon, hogyha túl gyorsan mész, 240-ig be lehet állítani. Nekem az volt a benyomásom, így, hogy... És egyébként szerintem tudja a 240-et. Egy haverom mesélte. Hogy nem fogy el az erő, amikor elhagyod az egyes tartományt, de nem feszegettem nyilván, de mindegy német rendszeres autó, Németországba próbáltuk ki. Szerintem tudja. Amikor így elhoztam, és egy kicsit mentem vele, meg most is, ahogy reggel mentünk vele, nekem az volt a benyomásom, hogy ugyanúgy, ahogy a formaterve egy teljesen mai szemmel, még nem csak azt mondom, hogy modern, hanem még igényes is. Tehát tényleg vannak rajta olyan finomságok, amitől tényleg tud egy autó harmonikus és szép lenni, hogy ez a formaterv megvan, de nincs egy olyan erős karaktere, mint mondjuk egy BMW-nek, Mercinek, Audinak, tehát nincsenek meg azok a stílusjegyek, amire tudod, hogy igen, ez ennek a márkának a sajátja, és ehhez tudom kötni. Egy kicsit ilyen légüres térben lebeg a design. Igen, az autót. Én ugyanezt érzem a prémiumságán is, hogy minthogyha ez egy ilyen legenerált valami lenne, hogy van egy olyan szint, ami a mai ember számára minőséget képvisel, és akkor ez van így akár most azt mondom neked, hogy az AI-jal, vagy bármivel optimalizálva. Ez az AI generált autó. Ez egy AI generált, igen, és maga a minőség is egy ilyen AI generált minőség, tehát nincs benne BMW-s hangulat, nincs benne Mercis hangulat. Ugyanazt csinálhatták, mint amit az AI csinál, hogy kiadják a feladatot, hogy gyerekek, kell egy nagy prémium autó, és leültek, és megnézték, hogy mitől jó. Mi kell ahhoz. Hogy mi kell ahhoz, hogy jó legyen. Igen. Beleraktak mindent, hogy jó legyen, így jól összekavarták, és tang. És ennyi. De ez nem tudnád azt mondani, hogy ez milyen, nem tudnál megmondani, nem tudnál valamit hozzákapcsolni, hogy... Bajba is vagyok, hogy mit írjak majd le a tesztbe, de semmi érzelem nincs benne, és nem tudom most, hogy ez negatív vagy pozitív. Én azt gondolom, hogy az átlagembert ez nem érdekli. Tehát az átlagvevőnek ez nem olyan fontos, mint nekünk, akik ezeknek az autóknak a lélektanát akarjuk megfejteni. És pont ezért is vagyok vele bajban, hogy aki egyébként hajlandó 35 vagy most jelen esetben 25 milliót költeni egy prémium autóra, az Magyarországon így egy kissé szétszakadt társadalmi rétegek között nincs meg a lehetőség arra, hogy mondjuk 40-et, de akkor rajta van a propeller. Vagy a csillag. Meg az, hogy szerintem Magyarországon ennek kimondottan van egy ilyen érzete, hogy ha már sokat fizetek valamiért, akkor már kapjak valami olyat, is, hogy sokat fizettem érte. Most mondjuk, hogy a szomszéd is látja, meg hogy akkor nekem is jobb érzés a kormányon a BMW logót látni. Presztízs értéke van. Igen, és egy csomó embertől hallottam, hogy ő neki a Skoda az mondjuk például tök megfelelne, de neki, ő nem akar egy Skoda emblémát nézegetni 20 millió. És ez egy borzasztó mentalitás, mert egyébként tehát szerintem ez a Tang is, és szerintem a Kia EV9 is megérdemelni ugyanazt a fényt, mert főleg annak fényében, amit mostanában a Mercedes művel. Igen, tehát ugye nyilván nem csinálnak jó autókat. Itt a tökéletesség, meg a hibátlanság az már egyáltalán nem nem szerepel a mérleg túlsó serpenyőjében. Szóval jönnek ezek az új mindenféle autók, és mellette ott lesz a kérdés, hogy felróhatjuk-e egy tesztautónak, ami öreg, hogy öreg. Mert két olyan autó is érkezett most a szerkesztőségbe, ami abszolút nem új, legfeljebb valamilyen kisebb változtatás csomag van rajtuk, és érezzük rajtuk, hogy igazából nem frissek, és nagyon sok téren lemaradnak attól, amit mondjuk 2024-ben egy új autótól elvárnánk, de hogy fel lehet-e ezt róni a nap végén, és ez egyelőre nem is egy kérdés, mert én fogom írni az Audi A6 55 TFSI E tesztjét, amit mindjárt specifikálok, illetve volt nálunk egy Alfa Giulia, amit mindannyian nagyon vártunk,
amit már nem Veloce-nek hívnak, de ugyanaz a 280 lóerős. Tributo, azt hiszem. Tributo Italiano, igen. A névadásban olaszok az ügyesek. Igazából olaszul minden jól. Őket szeretik, igen. De hogy ugyanaz az összkerekes, igen. De olyan farvidám hangulatú autó továbbra is. És én annyira ültem bele, hogy elhoztam az importőrtől, és ténylegesen az alfás jellege, a merevsége, a hangulata, egy kicsit bunkerszerű, de olyan nagyon intim az egész. Nagyon tetszett a középkonzolnak a texturált fényborítása, a kardanalagúthoz hozzá lehet nyomni a térded, mert nem kezdett segni ropogni. Aztán szinte csak az Árpád-hídon értem át, és már jött elég sok olyan hiba, ami tipikusan alfás hangulatot idéz, és közben meg folyamatosan nyomott annak a terhe, hogy basszus, az infotainment rendszer, az egésznek a működése az annyira a múlt, hogy... De egyébként őszintén szóval már amikor ez kijött, ez az alfa generáció, már akkor is elavultnak mondtuk a fedélzeti rendszerét, és akkor is az volt, hogy jó, de valószínűleg az olaszok is úgy voltak vele, hogy aki ezt a kocsit megveszi, az vezetni szeretne, és igazából nem érdekli, hogy milyen a fedélzeti rendszere. Ennyi pénzért vezetést eladni. Hát, és ezért is nem vették. Nem vették, nem. Ezért is volt az, hogy ugye az egyetlen egy piacon, az olaszon kapható Lancia Y-ból is többet adtak el, mint egész Európában az Alfából, tehát hogy... Nem, az autó, ez nálam is volt egy 2 napot, én ezt elkértem, én nagyon vágytam rá, én nagyon rajongok, ezért én nagyon szeretem az Alfa Romeo-t, és haragszom is rájuk, hogy így, hát nem, mindegy, nem ők züllesztették le, ez hosszú sztori, mindegy. Szóval én azt éltem meg, hogy ez az autó az utolsó szög az Alfa Romeo koporsójában. Tehát ugye ez az utolsó házon belül fejlesztett, a HOSS motoros platform, amit eszembe ennek is Giorgio. Igen, ennek is szép neve van, és hogy ez az autó szar. Mentem vele, jártam vele, és azt vettem észre, hogy ez nem egy jó autó. De számomra döbbenetes, hogy nem volt 10 év alatt, hogy hozzányúljanak. És nézegettem a régi teszt, mert régen imádtam. Emlékszem, hogy a Veloce, amikor kijött és új volt, és vezettem, és úristen, de jó az autó. És most nézem, hogy nem nyúltak hozzá. És ilyenek, hogy lötyögnek a gombok, hogy a klímapanel is így, az egész így mozog, hogy remeg a hangszóró, így, mint ha ki lenne szakadva a membránja, olyan hangja van. Pedig ez egy Fiat, tehát egy pár hónapos autó, nem? Tehát, hogy nem arról van szó, hogy ezt már előtte széthajtották, meg és ez egy ilyen igaz, és az volt az egyetlen mencsvár, hogy amikor elmentem és meghajtottam szerpentinen, akkor isteni jó volt. Tehát akkor ez mesésen jó. Tehát a váltó az egy halom szemét, egy vödörcsavart, tényleg. De azt is még egy ilyen buta alumínium szemétdombot, és átrakod manuálisba, és amikor te kapcsolgatsz, akkor rohadt jó. Tehát valószínűleg a programozás van itt elrontva, és akkor tudod, átraktam karba, és akkor tolom, a motor karaktere isteni, hangja is van, a futómű, mintha sinen húznák, nagyon jó, picit megy a hátulja, azonnal összeszedi az összkerékhajtás, a váltó is, és isteni. És amit visszaállsz a hétköznapokban, rájössz, hogy ez egy szemétdomb. De ez azért van, mert az olaszok úgy fejlesztik ezt az autót szerintem, hogy leírták azt a 4-5 dolgot, amire itt nagyon oda kell figyelni, hogy tudták, hogy az Alfa az egy rétegmodell. Igen. És ugye ezt a Torjai Laci barátunk, aki ilyen nagy olasz autós, ő fogalmazta meg még, amikor pont kijött, nem tudom, pár évvel ezelőtt ez a típus, hogy 9, hogy igazából mi az elvárás? Hát, hogy mikor mondanánk azt erre az autóra, hogy jól fogy, amikor még azok az alfák sem fogytak igazán jól, amikből látni lehetett az utcán. Tehát, hogy az Alfa mindig egy réteg modell volt, és hogy valahogy ezt egyszerűen tudomásul kell venni, hogy ez egy nagyon szűk vevőkörnek szól, csak akkor viszont meg ne várják el, hogy akkor ebből majd ők megélnek, ugye? Tehát, hogy nyilván egyébként egy ilyen Stellantison belül pont lenne helye egy olyan márkának, ami egy presztízs márka, a létezése az, hogy van egy ilyen név, viszont nem attól várjuk a megélhetésünket, mert hogy szerintem ezt úgy fejlesztették itt, ezt tudtam elképzelni, hogy azt a 4-5 pontot, amit pont mondtál, hogy a futómű, gyönyörű, a váltó, a motor, a nem tudom, hogy ezek mind meglegyenek benne, hogy aki tényleg egy ilyen igazi, klasszikus, puritán sportlimuzint szeretne, az ettől megkapja. És az összes többi dologgal nem törődtek, vagy legalábbis olyan minimálisan, hogy benne van, de olyan is.
Csak ugye ez van, hogy viszont amikor mi meg egy ilyen autót elhozunk, és tesztet írunk róla, akkor meg ugye minden tulajdonságát latba vesszük, nem? Tehát akkor mindenre odafigyelünk, és nyilván mi is tudunk súlyozni, nem várjuk el egy sportlimuzintól, hogy családi autó méretű csomagtartója legyen, de valahol aztán a végén, majd amikor elolvassátok a tesztet, akkor abból le kell tudnotok szűrni a konzekvenciát, most akkor való nekem ez az autó, vagy nem. És ezért oda tudunk jutni, hogy végül is nagyon sok olyan pont van, amiben bele lehet kötni, miközben egyébként meg nagyon szeretjük, és azt szeretnénk, hogy ne lehessen. És pont ez a baj, és valószínűleg azért is vagyok rá ilyen mérges, mert én nagyon szeretném szeretni ezt az autót, mert emlékszem, hogy amikor új volt, akkor tényleg imádtam, gyönyörű, ilyen szép autót más nem csinál. És miközben mondjuk a 159-es egy kicsit szerintem még érdekesebb volt, de ez meg viszont ez a klasszikus hátsókerekes alfa dizájn, ugye? Mert az első kerekes alfák azok inkább olyan kis ékszerdobozok voltak, a hátsó kerekesek, hogyha megnézel egy 75-öt vagy egy alfettát, azok meg mindig olyan vagányabbak, olyan nyersebbek, hogy azoknak sem volt olyan túlspilázott formaterve, de azokról valahogy úgy sütött, hogy na, ezzel egy olyan jót lehet autózni, és ennek aztán tényleg úgy kell, aki vezetni is tudja, és hogy ez nem egy ilyen kis dísztárgy, de igazából mind a kettő működik. Tehát szerintem a mai napig jól néz ki a 159, meg ez is egyébként. Én nagyon szomorú vagyok, és nagyon sajnálom, mert én nagyon szerettem volna, hogy az autó ez kiváló legyen, és ne azért dőljön be az Alfa Romeo, mert ilyeneket csinálnak, hanem azért dőljön be, mert a buta vásárló nem veszi meg, mert nem bízik benne. Én tényleg kár. Amúgy ez a vicces, hogy nagyon jó a szerviz tapasztalat ezekkel az új alfákkal. Tehát, hogy én úgy tudom, hogy egyáltalán nincsen velük semmi különösebb probléma. Tehát, hogy ennyi probléma bármelyik másik autónak csak a gyártmányaival van. Sok évvel ezelőtt. Igen, csak nagyon nehéz ezt visszaépíteni, és hogy én is úgy vettem észre, hogy akkor kezdtek el az emberek így egyre jobban érdeklődni, hogy milyen ez az alfa, amikor már futott egy 4-5 éve a piacon, és nem derült ki, hogy ezek 50 000-nél generálozásra szorulnak, vagy nem tudom, hanem hogy úgy kezdett az, hogy milyen ez, jó ez? És akkor ugye egyre több lett belőle, lehet, hogy megvettek kintről használtakat, vagy nem tudom, mert azért például Stelviót is lehet látni a forgalomban, néha, ritkán, de... Én 1000 éve nem láttam. Én azért is szoktam látni egyet. Szembe jönnek. Giuliát is egyet. Egyébként ez egy nagyon vicces pont, amikor mentem haza a 10-es úton, 3 alfás jött szembe, 2 Giulia, meg egy 159, mindenki integetett. Na ezt akartam, hogy integettél nekik? Mert én mindig olyan rosszul érzem magam, hogy elfelejtek nekik visszaintegetni. Én nem tudtam, hogy ilyen integetős szokás van, mint a motoroknál, a buszsofőröknél. Igen. És hogy tudod, egyik srác az így nagyon lelkes, majdnem kiesett a szélvétől, úgy integet. Ez egy jó érzés volt, hogy nem tudtam, hogy én sokszor elfelejtem, hogy egy alfában ülök, vagy hogy most itt erre külön figyelni kéne. Hát olyan gyakran ülünk alfába. Igen. Sajnos nem túl széles a paletta, de hát meglátjuk, mi lesz a jövőben. És akkor neked mi a konklúziód, hogy te ezt pozitívan vagy negatívan szálltál ki belőle végül is, azon az elhozós körön? Nekem az első autóm egy Alfa Romeo volt. Igazából a második autóm is egy Alfa Romeo volt. Én nagyon-nagyon szeretem az Alfa Romeo-t, és én nagyon örültem annak, hogy ezt a cikket nem nekem kell megírnom, mert abszolút nem éreztem azt, hogy ma úgy mellé tudnék állni ennek az autónak, ahogy azt igazából szeretném. Abból a szempontból egyébként nem teljesen értek egyet a Bercivel, hogy szerintem az Alfa Romeo-nak még a Stellantison belül is, nyilván nagyon szűk tartományban, de van valami érdekérvényesítő képessége, ezt ugye abból látjuk, hogy például a Juniornál tudtak technikailag valamivel többet adni, mint a platformtársak. Én azért még bízom abban, hogy lesz ebből valami, és egyébként használ Giuliát, bárkinek nagyon szívesen ajánlok, de szerintem ez tipikusan az a modell, amiből a QV-t kell, vagy Quadrifogliót, vagy GTAM-et, vagy szóval, hogy valamelyik csúcs valami nagyon extrém megvenni, mert az biztos, hogy ez egy olyan autó lehet, amiben havonta egyszer beleülsz, egyébként ott van a garázsba, tartja az értékét, kurva jót autózol vele, és gyönyörű. És ilyen szempontból a csúcsmodellnek abszolút lenne helye, ezt meg én nem biztos, hogy bármilyen tart. A hétköznapi használat tartományából nekem már minden bizonnyal kiesne, pláne, hogy egyébként tudom, hogy ez mekkora egy szar összehasonlítás, de előtte 2 nappal ültem a Model 3-ban, amihez képest én kimerem mondani, hogy hangulatában szinte bármilyen autó a múlt. Tehát, hogy annak a szokásodhoz idomuló minden aspektusa
az infotainment rendszere, az általános működése, az extra funkciói, a gagjei, a frissítései, meg úgy az általános ilyen tech értelemben vett jósága, az egy olyan szint, amihez képest tényleg visszalépés időben szinte bármi, de a Giuliánál ez hatványozott, és ezért nekem nem volt túl jó véleményem erről, és ugye ezek után ültem be az A6-ba, ami egy 2018-as generáció, és ugye szomorúak vagyunk, mert én azt gondolom, hogy az Audi A6 az egy olyan mérföldköve az autógyártásnak, ami nélkül valószínűleg az Audi sem lenne ma az, ami nélkül talán a teljes autóipar nem lenne az, ami, és nem csak az első generációra gondolok, a C4-re, ami ugye egy 100-asból lett, de ahhoz képest is tudott többet mondani, és egy olyan kocsi, ami kilométerek millióin át bizonyította rátermettségét, meg ugye az egész akár melós autóként, akár izgalmas autóként. Egy ilyen Nimbus építő modellgeneráció. Olyan tartósági szintet hozott a 90-es években, ami már talán akkor is kiugró volt, és nem beszélve arról, hogy ha ma belenézel abba, hogy mondjuk egy óra szerint 500, gyakorlatban meg 1,5 milliót futott C4 is tud autó lenni. Most volt az óraátállítás. Igen, most volt ugye az óraátállítás nemrég. És persze voltak az A6-osnak is mélypontjai, ugye ebben is volt a legendásan rossz V6-os TDI, később ugye a C5-ös generációtól, meg ugye a későbbi TFS-ik kapcsán sem volt mindig vidám az, aki esetleg belefutott egy szervizbe, egy komolyabb szervizbe, de azért az A6-os az mindig egy kiemelkedően minőségi prémium termék volt az Audin belül is, és mindig egy referenciapontként tudunk rá hivatkozni. És ez egy 2018-as kocsi a legvégéről, tehát ugye arról beszélünk, hogy már a következő A6 az új Audi számozási stratégiának megfelelően elektromos lesz, úgyhogy még utoljára benzint tankoltam egy A6-os tesztautóba, viszont hiába tűnt ez 2018-ban ezzel a 3 kijelzős megoldással egy tök új dolognak, mára teljesen elkopott, tehát én azt érzem, ugye ebben volt először ez a nyomásra működő hogy egy visszarezeg, ugye? Ami alapvetően ugyanúgy kapacitív működési jelvű, mint szinte bármelyik érintő kijelző manapság, de olyan volt, mintha egy régi rezisztív kijelzőt nyomkodnál, és ugye az iPhone-nál is megcsinálták ezt egy időben, hogy nyomásérzékeny kijelző, ez volt a Force Touch. De már az iPhone-nál is, az Apple is rájött arra, hogy igazából akármennyire is próbálnak extra funkciókat tenni amögé, hogy mondjuk erősebben nyomsz meg egy ikont, a felhasználóknak ez nem ment át, és nem használták, és emiatt ki is vették a nyomásérzékelést az iPhone-okból egy idő után. De ez egy szoftveres dolog? Vagy nem. Éppen, hogy nem, hát csak éppen, hogy a nem. Gyártásból vették ki, tehát hogy már nem gyártottak tovább olyat. De az, hogy valamit hosszan nyomsz, annak lehet egy alternatív funkció, de azt, hogy erősebben nyomod, az egyszerűen nem megy át a felhasználónak. És az Audi egyébként nem is tett ehhez túl sok extra funkciót, csak annyi, hogy meg kell nyomni, hogy gombérzésed legyen. Igen, pont ezt akartam, hogy ezt a gombérzést akarták ebben kiváltani. Hát nem pedig sikerült. Ez remek lehet, amikor próbálod előhinni, és mész a gyömrőin. Igen. Hát abszolút nem sikerült, és maga a kezelőfelület is annyira elavultnak tűnik, hogy igazából egy kicsit inkább ilyen gagyi az egész, és nem mellesleg sajnos bele kellett integrálni ugye ezt a sebesség túllépés figyelmeztetést, ami alapvetően nem sajnos, hiszen hogyha könnyen kikapcsolható, akkor nekem ezzel nincsen semmi bajom. Mert egyébként vannak azok az állapotok, főleg, hogyha az ember mondjuk Nyugat-Európában autózik, ahol még jó is, hogy szól, mert nem veszed észre egyszerűen, hogy most 50 nem mész, vagy 55-tel. Tehát, hogy igazából, ha tényleg a büntetés a tét, meg szóval, hogy nyilván nem arról beszélünk, hogy most 55-tel elgázolod az óvodás csoportot, és 49-en meg nem, hanem arról van szó, hogy autózol, mint egy ember, és nem akarod folyamatosan nézni a kijelzőt. Ami szintén egyébként nem biztonságos. Mert az a nem biztonságos. És hogy van az eset, amikor jó, hogy szól.
de amikor annyira el van rejtve a kikapcsolás, hogy beindítod az autót, följön egy screen, amit le kell oknyazod, hogy bejuss a menübe, majd bemész a vezetéstámogató rendszerek közé, amin belül ott vannak a sávtartó, a nagy sebességre figyelmeztető, meg néhány ilyen adaptív tempomat, meg ezek ott vannak, hogy azokat ki lehet kapcsolgatni, de nem itt van. Hanem, mert ugye a sebesség túllépés figyelmeztetés az Audiban már nem 20 éve van. Én azt hiszem, hogy talán még B7-es A4-be is láttam, hogy be tudod kapcsolni azt, hogy ha mondjuk 130-nál mondjuk 50-nel többen mész, akkor csipogjon. Hát de vagy 15-tel, vagy bármi. Igen. Ez az a funkció, amit ott megtalálsz, de nem ott van a csipogás, hanem az ott van, hogy visszamész, és akkor jobb oldalt fölül van egy beállítások ikon, ami lehetne akár arra utaló jel, hogy a beállításokban vagy, de ez nem az, hanem az egy gomb, és akkor azt megnyomod, és akkor ott van egy ilyen, hogy seb.pont, túl.pont, figy.pont, és akkor azt ott kinyomod, és akkor csönd van, de hogyha teljesen rá vagy állva, hogy azt hogy kell csinálni, hogy lent megnyomod, fönt a beállításokat és kikapcsolni, ez akkor is idő. És akkor ez úgy képzeljétek el, hogy ezt minden indításnál meg kell és csinálni. Mindig, nem úgy van, hogy egyszer... meg kell csinálni. A Tang az pont ugyanezt csinálta, és alul a kijelző alján van egy kis autóikon, de az nem jön elő, hogyha mondjuk megy az a CarPlay, azt elő kell húzni lentről, autóra rámész, és akkor ott van, hogy ADAC, és akkor ott van fölül, hát akkor sávtartás, és akkor a másik sávtartás, akkor még traffic signs, és akkor azt is kikapcsolod, és akkor utána elindulhatsz, mert tényleg az a mindenért csipogást, mindenért csipog. Ugye az a rossz, hogy nagyon sokszor egyáltalán nem a térkép szerint, vagy a valódi táblázás szerint reagál, hanem olyan táblákat vesz észre, amik egy teherautó hátulján voltak, vagy egy mellékutcában voltak, vagy egy szervizúton vannak. Autópálya lehajtó. Simán észreveszi a 40-es táblát, és a 130-nál nekem ott villog, hogy mit csinálsz, úristen, mindent hallunk. És egyébként vannak olyan gyártók, akik elrejtik a gyors megoldást erre. Például ezt a Hyundai Tucsonnál ti mondtátok nekem, én azt magamtól nem jöttem rá, azt hiszem, a némítást, vagy valamelyik hangerőgombot kellett hosszan nyomni, és akkor váltott arról, hogy ne csipogjon, csak jelezze, vagy pedig jelezze és csipogjon. És nekem az már jó, hogyha jelzi, mert amit mondasz, tényleg van haszna annak, hogy segít abban, mert vannak országok, ahol nem mindig egyértelmű, de az, hogy csipog. És tényleg sokszor van ez, hogy folyamatosan mész egy autó, és folyamatosan csipog. És már fogalmad nincs, hogy most éppen miért csipog. És a Tang is ez volt egyébként, hogy az áoszlopon van egy ilyen kis infrakamerás egység, ami már nem az arcodat nézi, hanem a szemgolyód állását. És megyek előre az autóval, nézem az utat, lenézek a műszercsoportra, nem a nagy kijelzőre, a műszercsoportra, mert ott is be lehet állítani, hogy milyen meleg vagy hideg levegőt fújjon be, és rám szól, hogy az utat nézzem. És ezzel egyébként el is törli a hőmérsékletállítást a francba, és kezdhetem előről az egészet, és akkor megint rám szól. Esélyem nincs. De most tényleg ahhoz, hogy állítsam a hőmérsékletet, félre kell állnom. És ezért egyébként nem túl elegáns, de egy kis rongyot így odaállítottam az elé, kiírta, hogy DMS failure, és le van. És akkor failure volt. Ennyi. Megbeszéltük. De a Toyota is azt csinálja, hogy egy kereszteződésben akarsz benézni, hogy jön-e valaki, és elkezd csipogni, hogy előre nézzen. Hát akkor aztán az marha biztonságos lesz, nem? Hogyha úgy megyek át csőlátással a kereszteződésben. És tényleg az, hogy ezek a rendszerek kikapcsolhatod, visszajön. Minden egyes indításnál vissza fog jönni. Dolog, persze. Törvényi dolog, persze. Nem a gyártóra haragszom emiatt, ne érts félre. Tudom, hogy ez szabályozás miatt van, csak én nem értem a szabályozást teljesen. Tehát aki ki akarja kapcsolni, az minden indításnál le fogja szórakozni ezt a procedúrát, és le fogja magasról szarni, hogy törvényileg kötelező visszakapcsolni. Egy dolgot fog, idegesíti. Na, és akkor mondom az A6-ossal kapcsolatban a megállapításomat. Igen. Ez a banda német. Ez az autó... Lehidalok magától. Igen. Ez az autó egy plug-in hibrid. És ezzel igazából elmondtam azt, ami nekem a valódi bajom, hogy ugye plug-in hibrid autókról, hogyha beszélünk, akkor sokan azt gondolják, és én is ezt gondolom, hogy a plug-in hibrid azért nagyon jó, mert bedugom otthon tölteni,
és elmegyek vele 50-60 kilométert elektromosan, és tökre élvezem, és tök jó, de ez az autó nem ebben jó, sajnos. Tehát ez az autó ténylegesen a plug-in hibridnek az a fajta verziója, aminél igazából nem alapozol te a tisztán elektromos hatótávra, mondjuk ilyen agglomerációs ingázás szinten. Ugye ebben egy 14 kWh-s akkumulátor van, amivel optimális esetben akár el lehetne menni 100 km-t is, legalábbis nagyon sok autó képes erre, akár plug-in hibridként is, ez az autó nem. Ez az autó úgy, hogy csútkára töltöm, kinyomom a klímát teljesen, tehát maximum egy ülésfűtés, és gurulok vele a városban 50-nel, vagy az országúton 90-nel, úgy elmegy mondjuk 60 kilométert körülbelül. Tehát olyan 20 körüli fogyasztás az ilyenkor reális. Ha viszont fűtesz, akkor ez teljesen elszáll, és akkor igazából 30 kilométert lehet vele egy húzamban menni, de igazából nem is érdemes lemeríteni teljesen, mert hogyha teljesen lemeríted, akkor bután tölti vissza. De hogy akkor rendes hibridként azért még továbbra is működik. Rendes hibridként továbbra is működik, de azt nem akarod. Aha. Tehát amikor ezt a 4 hengeres motort emelt alapjáraton járatja neked a lámpák között. Ez 1.5 TSI vagy 2 liter? Az lenne még szép, hogyha egy A6-osban 1.5 lenne. Jó, hát nem tudom. Legyen benne 6 hengeres motor, a rohadt életben. Jó, hát 25 TFS-inek hívják. Wow. 4 hengeres motor. Jelentsen az bármit is. Jelentsen bármit is. Nem 5,5 liter. Teljesítményszintet jelöl, kedves Bence, mert 368 lóerő és 500 Nm, érted? Na most ezek közül bármit csak. Igen, ezt jelenti az 50-et. Odaírtam volna, nem? Tehát, hogy... Tehát ez a J, mint Bence. Igen. Na, oké. Szóval, hogy erős az autó, oké, értem, ezért 55, mindegy, de hogy ténylegesen rossz olyankor hallatni a motornak a hangját, amikor tölti vissza. Ilyen generátorként, ugye? Egy idő után el fogsz jutni arra a pontra, és ez nagyon rossz, hogy nem dugod be tölteni, és nem használod EV módban, mert amúgy van autohibrid, meg van EV, és akkor EV-ként kiszopattyúzza a saját aksiját, és onnantól fogva töltögeti vissza, és azt nem akarod csinálni vele, hanem azt akarod vele csinálni, hogy ténylegesen plug-in hibridként használod folyamatosan hibrid módba, ami azt jelenti, hogy mész vele az autóbánon 140-nel, a motor forog 2000-et, és amikor jön egy intenzív emelkedő, akkor ő nem fog neked visszaváltani, hanem szépen a villanymotorból megoldja azt a többlet teljesítményt, amire ilyenkor szüksége van, és ugyanúgy ezzel a nagyon sima futással 2000-es fordulaton így megy. És igazából ezt nagyon jól tudja az autó, de én nekem egy plug-in hibrid bassza meg tudjon már menni elektromosan annyit, hogy hazajussak 20 km-re, meg bejussak 20 km-ről. És persze, ha nagyon kiszámolom, akkor tudja, de annyira lecsökkenti szerintem a töltési hajlandóságot az, hogy ennyire kevés a valódi elektromos hatótávja, a tisztán elektromos hatótávja, hogy ez azt fogja elérni, hogy az emberek, ha csak nem nagyon egyértelmű, akkor nem fogják bedugni. És mennyiben drága ez az autó? Mert azért ezek a plug-in hibridek elég drágák, és ugye itt egy Audi A6-ról beszélünk. Prémium valamiről. Hát ez is 3-assal kezdődik. És ez is 3-assal kezdődik. Nagyon-nagyon drága az autó. Sok szempontból jó, de akkor kiemelnék még egy dolgot, mert egyébként ezt az autót rengetegen megnézték, így az utcán is így látom, meg a forgalomban így tényleg az történt, hogy folyamatosan nézték, hogy mennyire menő ez a kocsi, és rájöttem, hogy ez miért van, a 21-es kerék. 21 szoros Jézusom. per 35-ös gumival. Azt hát srácok, hát ez kirázza a belet. Na most már név szerint ismersz minden kátyút. De olyanokat üt, meg olyanokat dübög, meg olyan fú, amit tudod, ebbe az a nagyon jó, amikor referenciaként olyan emberek ülnek bele, akik egyébként nem autós emberek, és amikor azt mondják, hogy basszus, ez az autó ráz, akkor az autó nagyon ráz. Igen. Ha már egy kívülállónak megjegyzése van egy autóhoz, az általában megalapozott és erős. És ténylegesen az a hangulat, amikor így
utazol bele a világba, és így kicsit elmélázol, az abszolút nem tud vele meglenni, Magyarországban legalábbis, mert hát igen. lépten nyomon autópályán is utolérnek olyan úthibák, kátyúk, egyenetlenségek, amiknél használhatatlanná válik tényleg, tehát hogy szörnyen üt, senki ne vegye ekkora kerékkel, tényleg, mert baromság. Van emberi konfigurációja, nem? Tehát még 18-assal nyilván szexi, tehát nyilván baromi jól néz ki. Persze, de... Igen, és nyilván egy olyan helyen, ahol tényleg jó az útot, jó. Elmentünk vele kajálni, kiültünk enni, és látom, hogy a parkolóba oda mennek hozzá, hogy úristen, ezen mekkora kerék van. Tehát tényleg 21 szól az ilyen nagyon feltűnő ezen az. Igen. Alapvetően a limuzin kialakítású autón, tehát hogy nagyon feltűnő, de nem tudom, én biztos, hogy nem választanám ezzel, mert teljesen elrontja a komfort élményt. Ahogy elrontja a komfort élményt az is, hogy ez az autó szélzajos. Ki kell mondani, hogy hiába nem keretnélküli az ablak, meg hiába egy szedán, sokkal-sokkal csöndesebb autók vannak ebben a kategóriában. Tehát még egy 520 dízel is sokkal csöndesebb mondjuk egy 100. Csak ugye az nyilván egy fiatalabb. De lehet, hogy még a vonatkozó is csendesebb volt? Ezt mondjuk most így nehéz a emlékeinkből kitúrni, hogy... Nagyon régen. Mondjuk az is egy ilyen nagyon minőségi ötös volt egyébként, de én most erre nem mernék megesküdni, hogy most melyik volt a csöndesebb. De ezt most lehet kapni, és amit helyette választhatsz, az biztos, hogy csöndesebb. Az biztos, hogy csöndesebb lesz, igen. Zajos az autó, egy mentsége van erre, hogy a Bang & Olufsen hifi az pazar. Aha. Az király, az egyszerűen imádom. Hát megírom a többit cikkben, minden esetre nem kapott el a vásárlási impulzusnak. Miközben egyébként te szereted az A6-os Audit, meg az Audit is, mint hogy az Alfánál is, hogy magát a márkát is szereted. Igen, nekem az Audinak. És te vettél is ilyet a saját pénzeden, igen. Speciális helye van a szívemben a márkának, de itt nem éreztem vásárlási impulzust egy másodpercig sem. Hát bezzeg a Picantónál. De azt emlékszem, hogy már ott a Párizsi Autószalon is meg voltál vadulva a Picantóért. Teljesen meg voltam vadulva, és most is meg vagyok vadulva egyébként. Annyira jó az a forma. Igen, mert hogy egy ilyen nagyon brutális dizájnja van. Egy Sorento paródia. Egy Sorento paródia, konkrétan az autó. Hát belülről nem sokat változott. Én nagyon bíztam benne, hogy kéziváltós lesz, mert nekem az év tesztautója az eddig a Swift, hiszen az a kéziváltó, meg az a könnyed mozgás, ami az új autókban már egyáltalán nincs meg, az pont a Swiftben meg volt. És én azt vártam a Picantótól, hogy végre egy ilyen rendes fürge, ilyen kisautós élmény lesz megint. Na az automata váltó, ami igazából egy robotizált váltó, az teljesen elrontja. És mindig eszembe jut a Perlaki Peti, hogy a Perlaki Peti, amikor először autóról írt itt nálunk, mert ugye alapvetően motoros újságíró, akkor mondta, hogy ő nagyon ki akar próbálni egy szar automatát, mert hogy ő ugye ingázik be, dugóban áll sokat, és hogy neki bármilyen rossz automata is valószínűleg többet ad, mint egy bármilyen jó kéziváltó. És volt egy ilyen projektünk, hogy elmentünk kipróbálni egy limót, ami pont egy Picanto volt egyébként, és abban is ez a robotizált váltó volt, és hogy ott is megvolt, hogy ez rossz, de 5 perc alatt ez nem jön ki annyira, mint mondjuk ebben. Nagyon vicces. Itt ugye van nekünk a parkolóház feljárunk, ami egy, hát nem nagyon meredek, de azért egy de megérzik az autók, igen. És ez pont egy olyan határeset, hogy az autó már fölvált kettesbe, az emelkedő közepén, de konkrétan megáll. Tehát azt képzeld el, hogy nyomod a gázt, ugye azt síkúton is lehet érezni, hogy amikor ugye vált 1-esből 2-esbe, vagy 2-esből 3-asba, akkor ott van egy ilyen néhány másodperc, mondjuk 1-1,5 másodpercnyi idő, amikor nincsen hajtás a keréken. Mert éppen még nincs az egyikben, vagy már nincs az egyikben, de még nincs a másikban, és amikor ezt megcsinálja neked emelkedőn, kis tempónál, és konkrétan gyakorlatilag megáll az autó, akkor azért... Pedig egy pici, könnyű autó, tehát elvileg... Átgondolod, hogy úristen, hogy ez micsoda. Úgyhogy Peti, igen, van szar automata, meg nem az autóhoz illő, nem az autó alaphangulatához, karakteréhez illő
váltóra. Tehát ez van. És milyen motor van ebbe egyébként? Ebbe egy 1.2-es kis motorka van. Szívó 3 henger? Vagy 4? Szívó 3 henger, azt hiszem, de még sajnos nem mentem utána alaposabban, még majd a teszt valódi része, majd mostan egyelőre csak élményeket gyűjtöttem, de minden bizonnyal ez egy szívó motor, a karakter alapján egyértelműen. A belsején frissítettek, de igazából nem sokat. Egyetlen egy nagyon érdekes dolog volt. Ugye nagyon szeretem, hogyha egy autó finoman, de határozottan figyelmeztet arra, hogyha mondjuk az előttem lévő sor megindult, mert elbambultam, rádiót tekergettem, telefonon fölvillant, be tudtam tölteni bármi, hogy én örülök, hogyha egy autó ezt jelzi. És a Picanto jelzi, képzeljétek, és tök jól. Tehát, igen. Mert ugye ebbe is van olyan, hogy már 8 kilométerre elment az előtted lévő autó, és akkor szól, meg olyan is van, hogy csak szinte éppen egy pillanat gurulnak az autók, igen. De ez ilyen pont tökéletes időben, úgyhogy ez nagyon jó benne, meg hogy végre egy jó tolatókamera. Hogy tényleg, hogy a Kia-nál ezt tudják. Én a régebbi Optimában is nagyon szerettem azt, hogy abban egy olyan tolatókamera volt, aminél az autó sarkát egészen jól be tudtam lőni, a hátsó sarkát egészen jól be tudtam lőni, hogy hogyan tudok a legközelebb parkolni egy falhoz mondjuk, mert nálunk ugye elég szűk a parkolóház, és sok parkolóház van ezzel így. És a Picantóban is nagyon jó a tolatókamera, nincsen túl gondolva, csak pont úgy van elhelyezve, és pont olyan a látószöge, hogy igazából a teljes lökhárítót látod, és a sarkával is tudsz manőverezni, nincs akkora torzítása a szélén, nem jó minőségű. Tehát nem tűéles a kép. Nem tűéles a kép, nem szép. De az, hogy be tudod vele lőni azt, hogy hol van az autó vége, azt tudja. És igazából egy kamerának szerintem ezt kell tudni. Úgyhogy még az árait sem néztem, meg még semmit nem néztem, egyelőre élvezem, hogy mennyire menő, meg tök szeretek vele autózni, és nagyon sajnálom, hogy nem kéziváltós, de minden esetre nekem ez eddig azt hozza, amit vártam. Van ilyen autó még, ugye én most voltam a Citroen C3-nak a bemutatóján. És ugye a C3, amivel gyakorlatilag egy éve mondjuk, hogy van itt ám 10 millió forint alatt használható elektromos autó, 320 km hatótávval, úgy hívják, hogy Citroen C3. Rendelhető, még nem lehet kapni, de hogy nagyon sokat vártunk rá. Igen. És hogy akkor megjöttek? Vagy most jönnek? Jön, meg most már ugye kereskedésekben is van, meg most már 2 változatnak van ára is, mert ebből rengeteg változat lesz. Ugye az egészet úgy kell elképzelni, hogy a Citroen az egyébként nagyon sok szempontból egy hasonló márka mondjuk az Alfa Romeóhoz, hogy egy ilyen nagyon tradicionális, nagyon sok embernek nagyon sokat jelentő, sokat mondó és nagy elvárásokkal megközelített márka, ami egyébként ugyanúgy a Stellantis részeként egy kicsit, mintha úgy kiesett volna a Pixisből, ugye elveszítette azt az identitását, hogy nem igazán látni az utcán se Citroent, nincs is valahogy olyan modell kínálata, aminél azt éreznéd, hogy hú, ez most itt aztán tarolni fog a piacon. Meg igazából a Citroent azt nem pont akkor ölték meg, amikor a Hydrót kivezették, egy ilyen több fázisa. Hány éve volt az? Én úgy emlékszem, hogy 16-ig ment a második generációs C5-ös Citroen, amiben már egyébként lehetett nem hidróval rendelni, és ott lett vége. Tehát amikor az kifutott, akkor ott elengedték a hidrót, és bezárták a gyárat. De annak is már inkább 10 éve van, mint Szerintem alapvetően a Citroennél az a probléma, hogy volt egy időszak, amikor a legolcsóbb autó volt a piacon, és egyszerűen ők ebből a szerepkörből, ebből az ilyen olcsó, egyszerű, nem is túl megbízható francia autószerepből olyan nagyon nehezen tudtak kikecmeregni. Picit lehet, hogy most belekötnék, mert melyik érára gondolsz, mert ugye a Citroen volt az, ki mindig a legolcsóbb és a legdrágábban is mozgott. Igen, ugye valóban, a DS óta kacsával, a CX is, nem mit eszem, melyik volt a Maserati motoros Sporza, SM, igen, vagy SM. Tehát nekik azért mindig megvolt a top end is, világos, meg az AX-el, meg a kacsával, meg ezekkel meg volt a alsó igen, polc csak is. volt ez az ilyen C2, C3, C1, C4 időszak, amikor ilyen hatalmas akciózások voltak, és akkor az egész arról szólt, hogy náluk olcsón lehet autóhoz jutni, és akkor ez az image valahogy úgy bekerült az embereknek a tudatába, és
ez egy jó teória szerintem, hogy azért volt szükség a DS márkára, mert hogy valahogy ők is úgy érezték, hogy Citroenért mostanában nem fogunk tudni nagy pénzt elkérni, tehát hogy nagyobb árréssel Citroent eladni nem fogunk tudni, esete. És ugye a C6-os volt az utolsó ilyen Citroen, ami egyébként nekem is nagyon tetszik, Bercinek is nagyon tetszik, meg szerintem össze tudnánk még szedni egy pár ember. Az most bennetek, hogy egyikőtök sem vett, és egyikünk sem vett, és még használtan sem merem megvenni. Tehát én mindig nézem, hogy annyira kéne egy ilyet venni, mert annyira nincs ára, és annyira jó vele menni, és egyszerűen valahogy nem merek belevágni. És nyilván ez is annak köszönhető, hogy valahol egy olyan image lett, hogy talán még amúgy már nem csak a Stellantis miatt, hanem a PSA koncern miatt is társ Peugeot is valahogy sokkal többre van értékelve. Tehát hogy az emberek szemében a Peugeot az egy sokkal megbízhatóbb, valahogy egy masszívabb konstrukció, mint egy Citroen. Na, és a lényeg, hogy most ők itt akkor gondoltak egy nagyot, hogy hát éppen a picit ilyen, se olyan állapotból hogy lehetne jönni úgy, hogy egyébként még a kis világunkba is beleférjen, és ezért ők azt találták ki, hogy akkor itt most egy nagy forradalom van, egyébként ez ennek a tegnapi bemutatónak is egy ilyen sarokpontja volt színészekkel, forradalmárokkal, meg röplapozással. Franciaországban ennek nyilván van hagyománya. Igen, és ugye magának ennek a C3-nak az eredeti francia, meg hát nyilván a nemzetközi reklámja is erre épül, hogy visszavesszük az autózást a burzsóáziától, mert ugye itt arról van szó, hogy Úristen. Az elektromos autók drágák, és akkor, hogy ne adj Isten az legyen, hogy majd megint csak a gazdagok kiváltsága lesz az, hogy autójuk legyen, és hogy a Citroen azt találta ki, hogy akkor térjünk vissza kvázi a kacsa gyökereihez, hogy adjunk egy olyan autót, amit bárki megengedhet magának, és... Egyébként ez egy jó... Tehát akkor azt mondod, hogy a Stellantis csoport Dacia-ja lesz a Citroenből? Ezt nem tudom. Hogy jó pofa, de olcsó autókat adnak? Igen, én azt gondolom, hogy lehet, hogy ők is ezt szeretnék, fölmérték, hogy ez egy működőképes dolog, hogy ez egy eladható dolog, mint hogy a Dacia is egyébként egy nagyon eladható dolog, és most ők ezt csinálták, hogy ezt a kis C3-at, ami mindig is egy gömbölyded kisautó volt, egy városi kisautó, ezt ők úgy alakították át, hogy gyakorlatilag a Fiat Panda és a Suzuki Ignis, meg Wagoner Plus vonalon elindulva csináltak belőle egy ilyen nagyon kis, szögletes, praktikus városi dobozautót, kvázi büszkék is rá, hogy ez egy teljesen új világ, és hogy ez vezeti be a Citroennek az új formavilágát, ami nem gömbölyű lesz, hanem szögletes, de egyébként nagyon vicces, mert kb. Annyira szögletes, mint egy Nissan Cube, hogy nagyon szép hajlítások vannak rajta, de valahogy az egész összességében mégiscsak egy doboznak tűnik. Igen. És egyébként élőben valahogy egy sokkal kifinomultabb formaterv, mint így fotókon. Fotón ilyen nagyon buta egyszerűnek tűnik, de hogyha így élőben ott vagy és látod a hajlításait, amiken ugye a fény megcsillan, akkor látszik, hogy ebben úgy emberek dolgoztak. Tehát ez egy formatervezői teljesítmény volt egy ilyet összerakni. Már csak azért is, mert hogy méretben minimálisan ilyen centikkel nagyobb, mint az előző C3 volt, viszont a beltere, meg a csomagtartója, az számszakilag nagyobb, tágasabb. És ez nyilván ennek köszönhető, hogy egy kicsit ez a kejkár világ, hogy egy ilyen nagyon jó helykihasználás, hogy van belmagassága, van légtere az autónak, és ők is ezt a koncepciót követik, mint a kínai gyártók, hogy már az alapmodell is nagyon jól felszerelt, tehát hogy nem lesz többet ilyen, hogy fapados autó semmivel, hanem már az alapmodell is jól felszerelt, és nem drága. Tehát ez most egy ilyen 7 millió alatti, ilyen 6 millió 190 ezres szám a bevezető ára a sima benzinesnek. Az gondolom 3 henger. Az a 3 hengeres, hát 1-2-es. Igen, de aztán ebből majd lesz egy hibrid, amit nem kell tölteni, egy hibrid, amit lehet tölteni, egy plug-in hibrid, és lesz egy elektromos, ami ez a 10 millió alatti elektromos autó, aminek az a nagy hozománya, vagy hát az ilyen nagy büszkesége, hogy európai. Tehát, hogy ők nem azt csinálták, hogy mint a Dacia, hogy a Springgel, hogy behozta egy kínai gyártásból, hanem ez egy teljesen európai fejlesztés és európai gyártás. És az Európában gyártott villanyautók közül ez a legolcsóbb. Én ezt nagyon várom, ezt az autót. És ilyen 320 km-es hatótávval, majd lesz belőle egy 200 km-es hatótávú is, és akkor ez van ilyen 9 millió körüli áron, és gyakorlatilag kétféle felszereltséggel, van egy alap, amiben már nagyon-nagyon sok minden benne van, és van egy max,
amiben aztán végképp minden benne van. Ezt most úgy kell elképzelni, hogy kicsit olyan műszerfala van, mint egy őspandának, hogy egy ilyen, végigmegy egy ilyen polc, egy ilyen textillel, ilyen puha textillel burkolt polc. Van így a képernyő, tehát a szélvédő sarkában egy csík, abban van gyakorlatilag minden műszeregységbe kívánkozó információ, egy ilyen fekete kis kijelző, és az alapmodellben... Ezt a Citroennél csinálták sokáig amúgy, de van hagyomány. Igen, és tök jó, tehát ez tényleg így 15 percet tudtam tegnap a bemutatón vezetni, hogy mindenkinek jusson, mert azért ugye ilyenkor még nincs akkora flotta belőle, de hogy pont egyébként ott itt a dombos vidéken itt autókáztam vele, és hogy így arra jöttem rá, hogy amúgy ez egy totálisan jó megoldás, hogy kb. Mint a head-up display, hogy nem kell fókuszt váltanod, hogy magad elé nézel, vagy az útra, hanem így tényleg csak így egy picit lejjebb kell pillantani, és ott mindent látsz, nincsenek zavaró tényezők, és az alapváltozat az nem is ad egy ilyen központi kijelzőt, hanem ott a telefonodat lehet egy dokkolóba betenni, és a telefonodon jelenik meg minden. Mint ahogy úgy ezt a Dacia is csinálja, hogy az alapváltozatban a telefonodat használhatod kijelzőnek. De ha kell, akkor kijelzőt is tesznek bele, és az egész autó tényleg egy ilyen végtelenül célszerű és értelmes dolog. Tehát, hogy ők is erre büszkék, hogy ebben amire szükség van, az megvan, amire nincs szükség, az nincs, az nem drágítja, nem növeli a méretét, nem nehezíti, tehát nem lesz egy nagyon ilyen tankszerű autó ezáltal, hanem tényleg egy ilyen célszerű valami, és ugye itt most emlegettük ezt a hidrót, hát ugye most ehelyett ez a hidraulikus felütésgátló van benne, ami ugye önmagában nyilván nem egy végtelenül kényelmes, tehát ez nem direktben jelentkezik így a használatban, viszont ez a vastagított szivacsozás, meg több ilyen trükk, amiket ugye mostanában a Citroenekben alkalmaznak, amit ugye azt mondanak, hogy egy rendszerré áll össze, és hogy ez a hangszigeteléssel is összefügg, és minden, hogy valóban egyébként tényleg egy ilyen pihentető autó. Tehát, hogy beleülsz, és azt érzed, hogy puha ülésben ülsz, csendes, nagyon kis könnyed mozgású, tényleg egy jó érzés benne lenni, egy ilyen kis, tényleg erre ugye mi úgy hivatkozunk, hogy szaladgálós autó, de én azt gondolom, hogy amúgy erre itthon van igény, és hogyha ez találkozik tényleg egy ilyen elfogadható árral, akkor lehet, hogy megint eljön a Citroennek egy olyan korszaka, amikor keresni fogják, és egy ilyen megoldása lesz majd olyan hétköznapi problémáknak, mint ami ugye régen is volt, hogy a Citroen vezette be a pótkereket, meg az önindítót, meg ilyen dolgokat, amik ma már ugye teljesen természetesek, de volt a hőskor, amikor ezek hát ugye a Traction Avant. A Traction Avant, igen. Úgyhogy gyakorlatilag nekem is ez nagyon tetszett, majd kíváncsi vagyok, hogy ha majd tesztautóként megkapjuk, hogy akkor így hosszabb távon milyen lesz, de egyelőre egy ilyen nagyon pozitív benyomás. Egyébként egy apróság, ha jól emlékszem, van egy ilyen pikantériája, hogy ez annak ellenére, hogy egy kompakt, egy B-szegmensbeli, igen, egy B-szegmensbeli kis SUV, igen, 7 üléses is van belőle. Hát ebből és hogy ez lesz a legolcsóbb 7 üléses elektromos autó, ezt ígérik. Na látod, erről nem volt szó, hogy 7 üléses. Az az Opel változata lesz. Az Opel változata de lesz a Frontera. Nekem valami ilyesmi rémlik. Nem? A Frontera szerintem nagyobb lesz. A Fronterából elvileg lehet. A Fronterának én voltam a magyar premierjén, ahol ugye kicsit össze volt mosva, hogy ugye lesz elektromos, meg lesz 7 üléses, na most, hogy mind a kettő lesz-e, lehet, hogy már ki lehetne konfigurálgatni, most nem vagyok ebben nagyon büfé, de az biztos, hogy úgy méretben, és ugye az Opelnél az egy hosszabb autó. Igen, és az Opelnél van azért nagyon nagy hagyománya annak, hogy mindig is kínáljanak valamilyen módon 7 ülésest, nem is feltétlenül a legnagyobb. Mindjárt, hogy az Afira volt az egyik az úttörője ennek a trendnek. Bocsánat, a C3 Aircross. Az más, igen. De ez jó, igen, elnézést. Ez a C3, ez egy pici autó, ezt úgy kell elképzelni, mint egy pandát. Tehát ez tényleg egy ilyen kis, és akkor pici az Aircross autó. lesz a hosszított változat. Az egy hosszú változat, igen, az egy nagy változat, az most még egyelőre csak mint egy ilyen opció, hogy mint majd érkező modell volt. Értem. Bevezetve, de most csak ezt a kis alap C3-at láttuk, okay. Igen, úgyhogy, és ez az első személyautó, amin visszatértek ehhez a klasszikus Citroen logóhoz, igen, ebbe az oválisba belerajzolt igen. fogaskerékhez, és ez most gyakorlatilag tényleg egy ilyen
határ, ahonnan most majd megint egy kicsit másfajta Citroenek érkeznek, és azt is megígérték, hogy nem lesznek nagy akciózások, meg ilyen nem lesz az árral ez a dumping manipulálás, hogy most akkor hirtelen vegyél Citroent, hanem inkább belőnek már az elején egy jó arányt, hogy jó csomagot adjanak kellemesebb áron, és akkor ezt viszont tartják is. Tehát ez nyilván az ilyen hosszú távú értéktartásban számít. Hogy a flottakezelők szívébe is belakják. Igen, ez egy ilyen bizalom visszaépítés, vagy bizalom megtartás miatt. Hát bízunk ebben mindannyian. Egy kérdésem maradt a végére, hogy mikor jön belőle tesztautó, meg hogyha most én megrendelem, akkor mikor fogom megkapni, ezt tudjuk már? Ezt én ilyen konkrétan tegnap nem tudtam meg, hamarosan én fogok telefonálni tesztautó ügyben, szalonokban már van, mert azt már láttam interneten, hogy hirdették, hogy konkrétan kézzel fogható autók érkeztek meg kereskedésekbe, tehát én azt gondolom, hogy ez egy ilyen viszonylag rövid átfutással elérhető autó lesz, már csak azért is, mert nincs belőle túl sok konfigurációs lehetőség, tehát nem úgy van, hogy 3-4 felszereltség közül lehet választani, hanem itt tényleg egy ilyen alap és egy max változat, az, hogy U a fantázia neve és Max a csúcsmodell, és itt inkább a hajtásláncoknak a széles kínálata lesz az érdekes, hogy mindenki tudja azt választani, amelyiket igazán az ő felhasználásához tudja igazítani. De én azt gondolom, hogy ebből a villanyautó lesz a legnagyobb dobás. Nagyon várjuk. Köszönöm szépen Balogh Bencének és Turz Bercinek a markáns jelenlétet. Én Szentkuti Ákos voltam, jövő héten jövünk Kiégéstérrel, meg mindenféle más tartalommal is készülünk, olvassatok Totálkárt. Nézzetek a videóinkat. Így. Ciao, sziasztok! Sziasztok! A műsor támogatta a használtautó.hu.